vigyázz, hogy a meditation vigyázz. Szemben. Köves útra!
vitázzunk bele tényleg a patás! Hes, gonosz, hes! Hes, hes sorontás, ne jöjjön ránk! Hes, hes, hes! Szentéreket kántáló barát szomrának a felét. A szamár fenekét csípte a bors, felugrott a gombárusok asztalkáira, aztán meg szillai táncot lejtett a fazekasok földre rakott söbrein, jókat nevetett a pópé, és örömében megcsapdosta a vakkordus asszony púpos hátát. Szó, nagy sivész vagy te, Klász és Szutkin fia. Úgy fog vastagodni itt a háj. Éjszakánként a kolostor kamráid is meghatod.
Gyalakszol a köcsögöthöz. Forró nappal a piacon, mintha csuhádat lebegtetnéd, hogy szellőzzön kissé püspökfalatod, hirtelen rágogolsz a zöld dinnyére, összecsippented a songáiddal, úgy hallasz a sebrességet. Hájtott és pokával imára kulcsolt kézzel markolt, ahol a hasad, hol a dinnyét. 7 év alatt annyi mindent összezabálsz. Hurkát, kolbászt, májat, tüdőt. Nem ezzel te éhes soha. Étvágytalanul zabálsz. Csámcsogsz, nyanyogsz, röfögsz, böfögsz. Közben a bőtről prédikálsz. Amen. Csirkefogom. Csirkefogom! Több! Ereptek! Reformát! Csirkefogom! Egy petákot nem töltenék ilyen pocsorozatlan tükörre? Semmire. Zsugorgatni, harácsolni, fokhoz verni minden garast. Sirályú tojását tengerparton összeszedni. Rajta ülni, kikelteni. Ha megszápul is, nem feltörni. Elzárni, eldugni, elkaparni. Kutyányokat csinálom, hogy nagyon farmakás. Nekem ezek semmi nem jut semmiből, még a sorsom is homályos, mert a kölyök meg a mások jövőjét is látja, igazságtalan az Isten! Ne az urat káromold! Nézzél mélyen a szemembe! Itt a tükröd, bámult magad. Sopánkodol örökké, nyálat folyik, ez a penész, irigykedsz. Nő a körmöd, hegyesedik a fogad, ugatsz kutya a csarkot! Feladod a szomszédod, hamisan tanúskodol, te inkvizitor. Az igaz keresztények torkát szétharapod. És mekkorát lő a nyelved. Rögtön a nyál szerte szét. Úgy nyalod a pofeszkedő zsarnok talpát. Oroszló! Miért fullított a markot? Látható a sorson. Meg a jövőt látom benne. Jövőre csak az orrot hordod magasabb. 2 év is megkeményedik az ajkad. És mire szűkül a szemed. Gyűlölöd a nevetést, megvetted az örömöt, nem nézel az emberek szemébe. A harmadikban felgyújtod a szomszédházát. A gyengébb vagy az ágyadban asszonyod. A negyedikben ítélni fogsz, az ötödikben hóhér leszel, majd magad adsz parancsötölésre. Lángokba borított Flandriát a hetedikben. Király leszel spanyol gomban. És fülök. Ebben a kis flandriai dolgon, Rambéban élt egy lány. Nellének hívták. Nellét két anya táplálta. Szutkén, aki a világ szemében volt az anyja, és titokban Katerine, aki szüntelő, de félt a poroszlóktól, mert hogy nem volt férnél, és bizony azért megesett lányt a főtéren megverszőzték akkoriban. Bele tehát Szutkin és Klász házában élt.
kedves kaszárom. Mintha sosem folynak ki ebből a fiatal legényből a szusz. Kerülne csak a kezem közé, grófnő, megtanítaná minket tűbe tudálni. Dolog időben a napot lopja. Kiesik a szemed, kis legény. Nem mutatnád meg az utat Dőzére felé? Ne! Nem nézzel bele! Majd még mutatom az utat. Sárman arra! Tíl! Mitől félted? Hát azt hiszed, hogy megeszem. Most mi lesz? Tényleg nagy a sár. Most fogta ki, grófnő, kérem az inas a lovakat. Itat és jön be. Ó, hát az bizony még egy óra, és ez a kis lovak sajnos nem túl szórakoztató. Miért vagy ilyen szófuka? Hadd nézzem meg, van-e egyáltalán nyelve? Van. Akkor elvihetnél egy üzenetet úr körkébe. Megteszed? Mi van az? Bezöröksz a kastélyba, és megmondod az úrnak, hogy nem megy ott. Ő majd holnap este 10 órakor én hozzám a hátsó kapun. Itt a kocsa. Nem megyek. Nem? Miért? Nem megyek, mert nem megyek. És ha adok egy forintot? Nem. Egy dukátot? Akkor sem. Egy kárőrönyért sem. Semmiért. Ott hagytam a tarsajomat a dámai fogadóba, most mi lesz? Nehogy ezt a latrot küldje érte, grófnő, mert sose fogja viszont látni. Ó, hát ki megy akkor érte? Hát elcsomogok én magam, és megsürgetem azt a kocsit is. Ó, mindjárt elsüllyedek a sárban. Te látod a kocsorra. Köszönöm. Hagyjuk itt ezt a kocsit, menjünk, gyanik. Elkapaszkodok a nyakadba, te nyakos fiú. De a pénzes tarsolyt azt nem találtam. Ja, ez közben meg lett. Lejtettem, de a fiatalember megtalálta. Köszönöm. Hogy is hívnak? Füven Szinger. A nevem azt jelenti titkot. Belenézett fel is ezt szólt, és a legszebb, legtudnabb rögyjel nézett vissza. Vigyázz, tükör. El ne törjél hamar. Menjünk aztán. Összeállok a sár. Csírsz csillagot. Nem vagyok a csillagot, és nem is sírok. Csókolj csúnyát, nyakon vágj. Vágj a nyakon, csókod át. Csókolj meg gyorsan. Ugye nem mész oda többet, Tíl? Hispániában egy érsek azt kívánta, 6000 fej vágattassék le, s ugyanannyi test megégessék, s így gyökerestől írtsák ki a luteri eretnekséget. A hóka arcú fülök király keveselte a kint.
most aztán egy piszre már kalomba ütemnek a fejek. Zsákba varratnak, és a folyóba dobatnak a táncos lábú lányok. Mesztelenül földbe ásott asszonyok, mellé dubognak a hóhérok. Tüzek gyúlnak, zsoltárokat éneklő férfiak. Elég egy feljelentés, és összeül az inkvizíció. Erre anyja Katalinne boszorkánsággal vádoltatik. Én csak... Megrontottad nekem azt! Megrontottad a kecskét! Kikúráltam inkább! Megrontottad! Istenem, nincs már nekem kecskét, nincs kitejét, angyos szegény özvegyasszonynak! Várjál meg az Isten! Tűz próbát! Ha nem ég meg igazat, mondd, mert vele van az Isten. De ha megég, az ördög cimborál vele. Tűzpróbál! Ne tegyétek ezt velem, a tűztől félek, belém kap, megrág, elemész! Ez azt jelenti, hazudtál, nincs veled az Isten? Az egyetlen kis kecském volt és elpusztult. Hogy jegyzeget, hogy ő majd meggyógyítja, mert elapadt szegény országokat, én rángattam csak a tőgyét. Ez meg, hogy etessek vele mézet, meg ecettel itosom, az a szegény állat meg elpusztult már. Összeállt a bendőjében a fű! Nem emeltem! Az ördögöt mond! Én kérem, hallottam, amint éjszakánként azt suttogtam, hogy Hanske, itt vagy! Belestem az ablakon. Rajta kívül senki emberfia nem volt a szobában. Hát kivel csústorgott ez a némben akkor? Az ördög volt a társa, az bizony! Mire várunk? Fújjátok a parazsat! Hadd kapjon magasra alá! Tartsak uram barátja, az ördög az a Hanske! Nem engedi, hogy a tűz bántsa! Ha meg is kell, úgy akarja elhasszik alá! Fújjátok a parazsat! Ártatlan vagyok! Majd elválik! Kegyelem! Kegyelem! Damme nemes magisztrátus a szánalomra gerjedvén Katalinne leányasszonyán nem kíván élni a törvény legfőbb szigorával. De annak jelén, hogy boszorkány hajának koronája elégettetik, úgy legyek. Mindent elkövet, hogy felvidítsa. Fogadja a lázatos népétől szeretettel ezt a kis meglepetést. Az itt látható dannei polgár bizonyos stílűlen spíhel, egy levegővel háromszor repüli körül városunk főterét. Csak semmi Isten kísértés. Adjuk meg Istennek, ami az Istené, császárnak, ami a császári. Az ég felé nem röpülhet. A mi császári fejünk magasságában nem lehet a lába. Röpüljön! Ezt kedveskedésnek szánteltek. De én szabom meg, hol röpülhet? Te vagy az a fickó?
szeretném, ha a felséged rövid lenni ebben a kis mulatságban. És ugyanúgy a fandriai emberek. Elég dolog, de jó jegyet meg. Ott röpülhetsz. Nem? Amit följed szállhatsz. De a mi közelünkben már csak így vál magasság. Próbál talán megemelni mindkét lábad. Igyekszem, hogy most már felség. Jaj, de szép is lesz, Istenem! Állj magának, minden csak férfi legyen! Mi? Hát ezt meg kikérdeztem! Ha nincs oda, hogy elveri a szállát! Azt próbálj! Mire várunk? Lesz fíjhel a lombai tréfa mesteré, mert repülni fog a levegőben! Hé, jó ember, húzza be a fejét szépen, nehogy beleskedtek! Húzza be! Rajta ugorj! Én? Hát én azt hittem, hogy nincs több valond rajtam Kinlandverbenben. De most látom, csak hemzseg tőlük a város. Ha ti mondjátok nekem, hogy repülni fogtok, akár csak ennyit is a földtől, hát én bizony nem hiszem. Ti meg, ha egy bolond mondja, nyomban elhiszitek. Ki a bolond emberek? Hogy az ördögbe repülhetnék? Szárnyak nélkül? Ó, oh, hogy a nyű jöjjön rá, hát nem igazad beszél az a bolond? Ja, na maga meg elhittem. De mindenki, még a király is. Hazamegyünk! Felség! Buta tréfa! Bukrisok! Kár volt ilyen hűhó csapni ennek, hát ez egy savanyú uborka. Savanyú uborka. A kamara néma gyűlölet színtáblája lett. Fülöp pápá volt a pápánál is. A flandriai nemesek hiába próbálták megfékezni a gyilkolást, a szabadság megtiprását. Azt kapták csak, mit akarnak ezek a koldusok? Koldusok? Némán nyeltek, de attól fogva nagyon sokan kis érmet hordtak itt az égő alatt. Az érem egyik oldalán király arcképen viselte, a másik a koldus tarisznya volt verve, alatta a felírás, aki hű marad a zsarnokhoz, az is csak hamar koldussá lesz Flandriában. Belőlük és követőikből lettek a koldusok, a lázadók. Egyre többen csatlakoztak hozzájuk, egyre többen hunyorogtak némán egymásra, és azt mondta, éljen a Ülenszpíjel csak hamar a koldusokhoz csatlakozott. Hát te mit művelsz ott? Legyek le vadász? Harmattal kerem meg az orrom egyét. Mutasd, mire jó. Hogyha szélbe tartom, megtudom, hogy honnan fúj. Bolond, nukból, bolond. Igaza van, bolond ez! A derékajnak gondolod a kövezetet? A takarójuk lesz ma holnap egyeseknek. De nem maguktól bújnak alá. Milyen tanyú, miket ki nem talál? Hasonlok meg, te könyörök az áldásodért, kutyám! Alázatosod már nem lehetek! Áldjon meg az Isten! Sok a világ barna vizet. Onnan mélyről zaj hallatszik talán? Szakadatlan. Hallom, ahogy nőnek a fák. Azoknak az ágaiból rakják majd a mágiát a szegény nyeretnekeknek. Marásod otthon. Hogyne volna, jól néznénk ki. Marássá, Gerber. És rendsen mindent, amit féltesz.
lovasok dobogását. Hispánia felől jönnek. Fülöp király lovasai. Ezer nehéz vasas ló dobogását hallom. Úgy is szorítom a fülemet a földre, én csak a ti csoszogásodokat hallom. Én meg azt, hogy járatod a szádat. Holod, de ezért megmondtam. Na de bolondok vagyunk ám mi is emberek, hogy így a földre fekszünk. Hát nézzétek csak magatok, felnőtt ember, hogy mászhat a forma. Ha? Nevessünk csak, testvérek, nevessünk! Ma még jókat nevethetünk. De holnap? Hurcolkodjatok az erdőbe. És mentsetek mindent, amit féltetek. Azután meg rebekkezzetek. Ilyen a koldus. Na menjünk innen, de gyorsan. Én nem hallottam semmit. Én a tempő segítem. Várjon meg az Isten édes lányom. Éljen a koldus. Lesz-Pierre otthon érezte magát a kastély jobban is. Különösen, hogyha éhes volt. Mert hogyha éhes volt, akkor a levegőbe tartotta az orrát, és mérföldekre előre megérezte a sáfrányos báránypecsegei csiklatkozó irányát. Ilyenkor aztán meggyorsította a lépteit, és egy-kettőre ott termett a kastélyban, mint most is. Ennek a kastélynak ura egy őrvoló volt, aki azzal kérekedett, hogy ezer éve minden őse nemes volt. Hát bosszantani, valami igen bosszantott a mi barátunkat. Gőgnek nevezzük, fölénynek, vagy kivagyiságnak, de ilyenkor viszketni kezdett a tenyere, és elfogta a vágy egy kis csintelés után. Ügyegyessége engedelmével megmutatnám, hogy képzelem. A tehát majd örülök, uram, és hitvese, hogy a hercegasszony ki ne hagyjam kedves édesanyja. Nem különben a dragonyosok kapitánya, elnézését kérem, báró uraz. Finomságot kérde. Ha szíveskedek megtekinteni. Ha készen lesz majd a művemet, a flandriai nemesek című önökről mintázott szoborcsoportomat, hát akkor a leleplezésben így kell kezdeni. Minek ez a cirkusz? Őr, gróf úr, kérlek, ha nem veszed rossz néven, kicsi elkapattad ezt a tőfaragot vagy. Türelmes légy, báró úr, még két nap és kész van. Ugye ő lesz, Pihel? Na, szükségünk lesz erre a kis tortúrára, hiszen különleges anyagból dolgozom. Nem közönséges anyag, egy szép pollat, nem is márvány, nem is bronz, amely megzöldül. Színes anyagból mintázok, afrikai tajtékkőből. Mely ha idő előtt fényt kap, vagy avatatlan szenvedi rá pillantását, azonnyomban szerte fosztjuk elporlat. Ha nem nemes az illető, csak közönséges paraszt, az lukat lát majd ott, hol a saját alakját akarja látni. Na! Kíváncsi lennék rá, ki az, aki köztünk paraszt. Alig várom. Fiamat, az őrgrófot, ez a veszély nem fenyegetheti. Arról én kezeskedem. Leszállhatod. Szóval akarja? Emlékezzék, mit kértem. A ráncaim. Megkísérlem, asszony. De ha mégis, lelököm a bástyafalról. Ha ezt tud, varmester úr, száz éves az anyósom, de szívesebben látnál puskálok magát. Én joggal várom persze el, hogy ne forradjon belőlem seprügyelet. Tudj meg, kikapálom a szemét! Ahogy mondtam, apró becsenye lesz, úgy vigyázzon. És ő lesz, Fichel, a pillanatra. Bizonyára emlékszik, hogy két hete álltam utoljára modelltem. Azóta felszedtem néhány fontot. Ha ösztövérnek ábrázol. Hát én felnégyeltem, de! Ő lesz, Fichel! Miért hagyja, hogy ezek így körül dongják? Ha az a szerencsétlen ötlet merülne fel önben, hogy egy vonásnyit is megváltoztat ezeken az alakokon, legyen az az anyám, a feleségem, a jó maga. Mint a csirke nyakát úgy tekerem ki a saját kezemmel, megértette? Derek valami őrgrófúr. Igyekezzen két napja van. Hoppá! Ne legyek udvari bolond, hogyha nem nagyobb bolondság, amibe keveredtél. Így is, úgy is, vége! Jó kis bolondság, mi?
Ülenszpihel minden esetre végigkóstolta az őrgróf messze földön híres konyhájának teljes választékát, s nem kínélte az óboros hordók sem. Végül aztán a harmadik napon azt gondolta, lesz ami lesz, összetereltette a gróffal a gőktől pöffedő nemeseket, akik, ahogy kérte, leper alatt készültek a szoborcsoport nagy leleplezésén. Még egy perc. És lehull a lepel. Önök, nemes urak, nemes hölgyek, láthatják magukat, amint körtnáncot rejtenek itt a teremben. De emlékezzenek, mit mondtam 3 napja. Az afrikai tajtékkő. Ha nem nemes az illető, csak közönséges paraszt. Ismétlem, ha csak közönséges paraszt, az nem fog látni semmit. Éve! Semmire rá ne lépjenek! Adja csak a kezét. Tapintja meg. Vissza derek a darás. És pár más a csíny. Ön egyszerűen gyönyörű. Leszámítva a művészi túlzásokat persze. Miközben a kedves mama, ugye? Csöppetsem idealizált! Valóban. A hercegasszony mosolyát csak ugyan sikerült eltalálnom. Hát nem neveznénék valóságnek. Az a pár redő ott. Nincs is ránca. A kompozíció egészen, kedvesem, nem tűrő, hogy emeljünk a csik-csuk részletekbe. Tekintsen talán körbe, nézzen meg az egészet. Úgy van. Beszéljünk most már az én figurámról. Akkor talán szíveskedjék arra keresni. Ez itt az udvarmester marsalbotja. Igen, látom. Szerény véleményem szerint viszont kissé kortára sikerült ez a marsalbot. Ellenkezőleg. Szerintem kissé hosszú. Hát, itt a vége. Tessék, mérje le. És én melyik vagyok? Hogy melyik? Hát nem látod? Nem. Grisból van. Hát ott bukfencezel! Na, ott az én lomom lenne. Bár úr, ne lépjen az iszájuk! Nem csoda, hogy a parasztok nem látják magukat. Hát igen, itt csak ilyen bolondokat látok, akik a semmit tapogatják. Bármint tudjuk, én is bolond vagyok, meg paraszti vér csörgedezik az ereimben. Nemes hölgyek, nemes urak! Én most fejjel megyek a falnak. Jobban mondva ennek a szoborcsoportnak. Nézzék! Hát nincs itt semmi. Hát nem ütöm be a fejembe. Hát nem akad meg a kezem, hát nem botlik meg a lábam semmiben. Ami itt van, az nem más, mint az előkelő ostobaság emlék. Nemes hölgyek, nemes urak, hát hol van itt az etikett? Ha már a bolondok is beleszólhatnak a bölcsességbe, ideje, hogy odébb álljak megköszönve a jól tartást és a pompás borokat. Hiszen bolond talán én sem vagyok. A bölcsesség szobrát ugyanis magamról mintáztam. És ott magaslik fölt! Oda nézzenek! Ezzel felugrott a szomorára Jeffre, aki ez esetben nem volt rest, mert bár szamárnak született, de mégsem akkorának, hogy ne sejtse, ha ezek itt most elkapják a gazdáját.
Neki sem jut egy hamar abrak. Jut eszembe abrak. Faljunk egy kicsit. Szünet! Szemléli a folyó közepén a bárkát. A bárka szivén alakot hord az orrán, a szivén fekete címert emel, a címeren aranybetűkkel az van írva IHS, ami a megváltó Krisztust jelenti. Ülens pihel, vidám pacsirt a dalba fog. A hajó gazdája innen a partról nézve egészen aprónak tűnik, most vak kukorékolásba fog. Já! Hallod ezt, Lambe? Ennyi derék ember előtt, hogy gúnyol minket és a paripáinkat! Oda megyünk! Jöjjön ide! Ha nem akartok tört bordával, beorvasztott koponyával elsunyogni innen, hagyjátok, hadd szóljon a szamár koncert! Já! Ilyen vastag tölgyfasztal döpött át a minap is a zsebkésével a fogadóba! Nem akárki ez, Terke Pierre! Kicsoda? Erős Péter! 20 hektár sört vitt az uram a minap, amikor megadta a szekerét a kátyú! Ez meg, egy lökéssel odébb rakta a félkezével, megevett, aztán is nyögött hozzá, ha? Egy ilyen fickót, ha kettő volna is belőle, egy falásra bekapna az én barátom lám, de nem is csuklana utána. Tia, miket beszélsz? Szerénykény, látszik rajtad az erő, hát le se tagadhatod. Jaaaaaa! Nem mehetsz ki jönni a partra! Megijedtél? Szamár, szavú, szamarabb, gyertek ti a hajón! Arra a gyújtósból összetákról dagasztó teknőre. Minden hullámtól megbillen, dehogy megyünk. De gyulladtál, te hájas! Hájas? A hájam az az enyém. Én gyűjtöttem. Alaposan megdolgoztam én. Nem sajnáltam magadtól a táplálékot, mint te. Te gyertyavélem meg a tőke, ha összeszottja bőrét. Sápkóros! Te! Hol egy kő vagy oda vártyát? Mondtam, vigyelj őre meddek! Megmondtam, hogy vigyelj őre meddek! Ott a csónak! Ha nem zárt iratba a bátorságot, bevezel a hajóhoz és kiállsz vele! Kiállunk mi? És ha a vízbe hajít minket? A kövér ember megijed! Megijed, lába! Elfogadjuk a kihívást! Ilyen minden erejét megfeszíti, hogy az izzadó, szuszogó lámét felhúzza a hajó fedélzetére. Eközben szerét ejti, hogy súgjon valamit a hajósnak is. Nyom, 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 de semmire
csak elő pöffet bálnom a csorra, vigyázz! Meg ne szúrd magad egy szögbe, nehogy kérdezz a bőröd alól azt a hektóliter olajat, mert aztán zsigálhatok ma mestig! Jó, ez nem ér, ez csak a kezem! Nézzenek oda, ezt a bűzsírját, ízlandogadékot! Állj, ne kárt, ne kárt, sajátő! A napszámosok és az asszonyok, akik az embereiknek hozták az ebédet, most a partról figyelik a csatát. Innen a hajó felől úgy tűnnek, mint sok-sok apró nyüzsgő bogár. Csontolták a kurva, hogy ez a konya ember ilyen fiamos verekedő! Hát hol van ez? Mit a kétmadarról? Várom azt, te száraz gózász, hogy keresztül dobnak a rosszom tekvözrénseit keresztül elé! Egy percet múlt, hogy pási lett belőle, vagy rossz téos? Hű, de pecskes! Én, aki nem írt a győd is, terke Pierre! Én! Hé, emberek itt a parton! Ezután újat nem merjetek húzni a kövérrel! Mi van? Ti meg ott a hajón, igyatok a béke örömére! Azt mondjuk, meddig dobjuk még itt a napot? Ez a nép szétszélett a parton, Lamme pedig elképett magától, hogyan tudott győzni a csupa izom hajókovácson. Ülenszpiel alig bírja visszafolytani a nevetését, mielőtt leérnek a hajó felé kovács műhelyébe. Na, ígyunk a győzelemre. Isten velünk, ki ellenünk? Én a koldus. Ajász, uram! Ajász, uram! Én úgy látom, hajós uram, hogy ennek a műhelynek a tüzénél hamar megfő az ötölű száj, a gigám levessel hítozik, hajós uram. Hát ez bizony hadikonyha. Itt puskolj a birkacom, alapárt hegy a saláta, beljebb meg a puskacsövek, azok lesznek ám csak a jó marha csülkök a szabadság levesébe. Ajaj, Lamme. Mit tehetünk? Úgy látszik, ez fő ebben a konyhában. Ha már így van, szállítsd ezt az élelmiszert Nimbágenbe. Ott parasztok keveznek hozzád valódi káposztával. Azok is úgy fognak üdvözölni, mint a pacsirta a szabadság madara, te pedig a kakas harci trombitájával üdvözlöd őket, mire ők a szeliden dolgozó szamár ordításával felelnek. Ha elcseréled velük a fegyvereket, hajózz le a Rajnán. Ott hálót kapsz a káposztáért, amit a hálingeni halászhajók legénysége vasra és ólomra cserél. Akkor aztán újra kopoghat a kalapácson. Kell a fegyver! Ezért tűrtet, hogy így eldöntjön. Az egész part rólad beszél. Lamme a hős, Lamme a rettenetes. És én a te utalmad árnyékában. Tovább haladhatok utamon. A négy el nem következik Isten órája. Úr le! Éjjel a koldus! Éjjel a koldus! Hey. Éj, rá, és a fegyverek a hordókban, a ládákban és kosarakban csendben mentek át a vámokon. Pacsirta szóra pedig mindenütt a kakas szó válaszolt, no meg a szamár szelíd hiával. Ám ez alatt Lamméval fájó szívvel várja vissza lesz fiel. És közben szomorúan gondoskodik a kínszenvedésekbe belezavarodott anyjáról, Katelinéről, aki egy ideje, amint alkonyt borul a faluszéli házra, igen különösen viselkedik. Hallom a halál szekeri. Hallom a csontok száraz szörgését. Elmúlt éjfél, nem feküdjünk már le. Hát süsse még arcomat annak. Komisszia, fikintenem ágyba gyorsan. Vegyétek el a tüzet! A fejem ég! Két csirkefogó óra
rakodik napok óta a ház körül. Ez a némber, ez rejteget valamit. És ha nem vagyok tökkentött, akkor az a valami 700 arany. 700 arany ennél a boszorkánynál. Nem az övé, ő lesz pihel apjáig. Akit megégettek. Erre hát nem sikerült rátenni egy jó csontos pancsát a Fülöp királynak. Annyi alatt magunk megégetett, csak azért, hogy nászálljon a vagyonuk. Az edes ember kölke meg az anyjuk. Kifogott rajtuk! Mi meg hogy kifogunk rajtuk! Háborodott asszony meg a válogatós lánya! Jéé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 é Már is hány gazdag asszony él Dammé-ban, ugye? Amilyen majd te leszel. Tudnak nekem kikazolni. Nem. Mert akkor őket fogod szeretni, és nem Katerinét. Áh! Halszagú az arcod! Gyere velem is azt akár teszem. Mint a nem az, akitől elvettétek az összes pénzét. Szép vagy. El a tüzet! A fejem! A fejem ég! Hanszke aranyom! Gyere vissza hozzám! A lélek lyukat csinált a koponyámon, és most ki akar szállni! Magyarófa vesző! Keresd, Klász, elásod 700 aranyát! A te kezedben odahajlik, ahol a fémek vannak! Keresd! Keresd! Anyám, megjegyük öldök csábításnak az elásod kincs a reformáknak! Kicsa, de hallgass! Hát a gyakran, te javas lány! Elem a szemet kaparom ki! Megvart ez a viperra! Úgy látszik, amelyek elvezeré késpiselnek az újra. Itt az arany! Anyagyek, mi érzek ide a részem? Ami Katerinné, az az enyém! Hajszold a kordét, tovább, csak tovább.
rossz nyelvű vagy ma reggel. Egy rá! Most megálltad arról. Istenem, Kalleken az megkerült a feleség. Ne le az! Ne le! Ne le! Nem ismersz meg. Mint a rossz pénzt, hűtlen gondolsz. Ha meg akarsz verni, tessék. Gyere, ne le. Így fel mellé. Egy darabon elkísérlek. Tovább, csak tovább. Milyen szép lehet Dammében az este. Áldoztad a ruhádon a dagadozó sonkák illatát. Hallom, ahogy pukkadozik a tepsiben a húka. Irigli a kulbászokat. A hombás kín az ennyire? A bánat emész ne le. Elhagyta a feleséget. Pedig óvtam még a széltől, és a ruháját is én mostam. És mégis elhagyod. Jaj, Istenem, Kalleken. Mekkorákat sikongatott, amikor udvaroltam neki. Átöleltem a derekát, ő meg a nyakam köré fonta a sovány karjait. Beleharapott a fülembe, és az gurgulázta vele nevetve, hogy megeszlek, te fogsz. Amikor meg kicsit jobban szorítottam magamhoz, pütött neki az orromnak. Mondom neki, elkezdted a csókolózást. Erre ő nem elég, hogy neked van bocakod, még azt akarod, hogy én is meglocakosodjam. És eltolt magától nevetve, bizony ne le, ennek most már vége. Egy kis kolbászt hozhattál volna Dammiból a szegény Lammének. Szegény Lamme. Bizonyosan kiszáradna, mint a kemencében a krumpli. Ha nem pótolnál az erejét a szüntelen evéssel. Mennem kell. Már is? Anyám eszét elvette a tűz. Menjek. Menjek. Szóld a mindig a kör, kövesd a kör, előtted karika, mögötted karika, kövesd a kör, mindig a kör, hajszold a kordét, tovább, csak tovább, de van-e remény, kérdezi magát a Lamme egyre gyakrabban. Hová tűnhetett Kallen? Mi történhet? Egy éve már, hogy Kalleken Höbrecht odahagyta hites urát. És ki miatt? Egy szerzetes miatt. Cornelis atya miatt. Cornelis atya, aki az inkvizíció felkent papja volt. Cornelis atya a fiatal és ájtatos nők bálványa. Cornelis és társai. A szigorú életű szerzeteset. Az ő nevében, az ő nevében, és az ő egyetlen szent házának nevében, melyet Gránic nyitvállalja, te szólok hozzátok, és kintelek bennetek, ti bűntel kutattak. Bűnös asszony! Nézzetek magatokba, térjétek meg! Legyetek méltók őhozzá! Legyetek méltók őhozzá! Akarod önként rá? Akarom a kell. Legyetek hidegek férjeitekhez, akár a gletszerek hidegek. Esküdj meg, hogy hűvös maradsz, Kalleken. Esküszöm, atya. Ne bimbózzatok, ne olvadjatok. Legyetek, mint a csúcsok marajé. Közel az úrhoz. Közel őhoz. Maradjatok hűvösek, maradjatok a csúcson. Maradjatok a csúcson.
Esküdj meg, hogy tiszta maradsz kell nekem. Esküszöm, atyám. Engedjétek magatokhoz Cornelis testvért, hogy kiűzze a gazda ustorával musotok hallataiból, ruhátok ráncaiból a jóság erdőit a bűn. Bogarák! Soha már a férjed előtt ne tedd, amit eddig tettél. Add ki itt előttem, hogy előtte ne kelljen többé. Pörögj! Pörögj! Fogcs! Keresd! Zümmegy! Nekem pörögj, nekem fogcs. Nekem kerregj, nekem zümmegy. Hogy neki ne kelljen többé. Esküdj meg, hogy itt teszel. Atyám. Esküszök a nekem. Esküszöm, atyám. Pörögj! Kerrej! Nekem pörög, nekem pörög! Nekem pörög! Ő, aki fölöttünk áll, én meghallgatott leányom, a bűn kiszállt belőled, ránk szállt. Ő ránk szállt! Földi férjedet ne érints többé! Légy erős! Tartsd erős karmeresködet! Disztó, Cornelis! Disztó! Hát ezért szöktél el. Ezért kereslek már évek óta. Ne fogadj vissza, láma édesvérem. Megesküdtem, nem szabad. Elhagysz megint? Hallgass úgy is, hazudsz! Na miért nem mondod? Mondjad már. Kötelesség. Hagyja engem. Nem ég, nem elég. Szeretlek. Elmúlt, nem jön vissza többé. Lámmel. Nem döngítsélsz, édes mézem. Sose szédülök már bele, ahogy pöröksz, forogsz. Az fog zakatolni bennem, hogy neki pörgött, neki forgott, neki szólt az ümmögése. Menj! Menj, hagyd itt engem! Nincs. Maradj. Örülök, hogy meg vagy végig. Neked forgok, neked förgök, neked szól az ümmögésem. Na gyere, buta medve, lámbe, amíg felg a mész. Na, gyere! Vége felé közelednek a szomorú idők. Hol van már a titokban az éjszaka lepre alatt elhozott nevezőkkel, csendes csoponásokkal a folyón lopakodó magányos kovácsa? Borajos a tenger! A koldusok hajóitól. Ám egy nap sötét felhő ereszkedik Kandiára. Mintha a spanyol partok felől közeledne. Ülesz Pihel és barátai bevonják a vilmos hajó összes vitorláját. Reszket a pocakon, vill is az nem sok jót ígér. Szél? Gyenge nyugati uram? Északról fények. Fények keletre is. Hajók fényei! Hányom vannak? Tél hajók emelő. Én se vállákat látok, attól félek. Éles fordulat dél felé. Kapaszkodjunk. Késő, hét hajó onnan is! Megletettek én is! Hét bizony, hét rajban egyenként hét hajó. Körbevettek minket az örödök fajzatok. Uram, segíts az egész spanyol ármádia! Ilyen gyorsan jönnek, Krisztusom! Mostantól egy hangot sem. Nem mozdulunk, nem beszélt levegőt sem. Ha melléjük érünk, azt tegyétek, amit mondani fogok. Mindenki megérte? Igen! Ne válaszolj, csak bólogass! Fő Erbolt, mennyire van a vezérhajó? Csak röviden! 12! Jelensd a közelségét! 11! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Péter! Szent Péter! Leértél már a földre? Na, hallod, lenne, hozzád beszélek. Mi van?
ide Bécs Cornélisre. Hogy szakad a rájuk az ég, uram! Péter, Péter, ne károbolj! A spanyolok is nem félők! Az eretnek flamandokat írtják, az én nagyobb dicsőségem! Az ám, uram, úgy látszik, ez odaföntről, de innen nézve csak a hét főbűnt látom! Semmi isten félék! Az isten itt, hogy miket mondok! Veled vannak az arkangyalok is! Itt vagyunk, uram, és borzadunk! 7x7 hajójuk a 7 bűnt hordozza! Az első neve Gő, a második neve Harag, ezek szerint most Flandria vizei! Nagyon jó, tovább! Én csak követjük az ürügység lovagol a hullámokon! A negyedik neve Restség! Te meg ostorozd őket! Papjaid a paráznaság hajóim miséznek, uram! Ne elegondolj, hát Elinére is a fénylő akciót ördögökre! A fösvénység a szeret fogja be a halál vitorláiba, és tüzet gyújt az özvegyekre! És a torkosság éjjel beszélti a te kedves Flandriád! Elég ennyi! Ítél az úr! Hollók, baglyok, keserűk! Szedjétek le a gyilkos spanyolokról a húst! Üllők, skorpiók, aligátorok, morzsoljátok szét a csontjukat! Anyját, akit megbújtok a véres spanyol hajódeszkák rései között, zúzzátok szét az árbócukat, tépjétek szét a vitorlákat! Tengerek havari! Harapjatok 7x7 hajót! Szólottam! Halleluja! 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 Arkangyalok! Számoljatok 10-ig! 1 2 3 Megfordulnak! Elmennek! Győztünk! Flandria legszabadabb! Ugyan! Hát a tiétek az érdem! Jaj, Cill, ne szerénykedj! Ha Isten velünk, ki ellenünk? Hé-rá-rá, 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 győzelem, győzelem mindenhol! Egyre több helyen lobognak a szabadság fáklyái. Ám egy napon Ülensz Pihel. Ne tegyék a ruháit, ne fogd már, ne fogd már! Tartsátok! Végtem a szalibát!
legyen. Jó ez a fő, eszes úr, nincsen benne féreg. Épp marad a barátok, meg szép is, csak hagyjanak tele sikerült tisztességet. Na! Szerelem.